is kijöttünk itt az összes oktatókkal a szabadtérre, és az összes általános jogórát megmutatjuk. Plusz még hívtunk zenészeket is, akik élő zenét szolgáltatnak a jóga mellé, hasonlóan, hogy a jogás hangvételű zenekarok, mantrákat énekelnek, meditációs zenét játszanak, úgyhogy ez még teljesebben veszi az élet. Amerikában, New Yorkban is tartanak egy ilyen hasonló fesztivál. Ott azért bár egy jóval többen szoktak lenni, de majd reméljük, hogy egy idő után majd nálunk is ilyen sokan lesznek. Az acroyoga az órarendünkben nincsen benne, akkor szoktuk tartani, hogy valamilyen fesztivált szervezünk. Nagyon jó a hangulata, amikor egy ember játszik, jogázik. Teljesen változó, 18-ra, 50-60-70 évesek is itt vannak, úgyhogy tök jó. Mi ez a fesztivál? Hát szerintem egy ilyen tök nagy ilyen öröm. Szórakozás. Szeretet. Az élet. Freestyle fesztivál. Megjött a nyár, szabadság. Rugalmas, alakul, áramlik, nincsenek kötöttségek. Pati Mahadev Sri Shankara Hare